Sziasztok! Ma ismét egy olyan készletet mutatok be, amit az építőjáték.hu-tól kaptam, és ezúttal ez az aprócska készlet a legapróbbakat, a legkisebb korosztályt célozza meg, ugyanis ez egy Vange Dubi almárkájú készlet, ami 3 éves kortól ajánlott, nagyon kis elemszámú, 15 darabból áll összvisz, de ez tényleg arra való, hogy a legapróbbak is elkezdhessenek ismerkedni a tematikával, és kipróbálhassák magukat. Ha jól tudom, ez a készlet, ez dupló kompatibilis, tehát a nagy márkával, a Legóval is összeépíthető. Nézzük meg, hogy mi van a dobozon. Kicsi kis egyszerű mesés játékos dobozról van szó. Toy and Nursery Dubi márkafelirat, de hogyha jól tudom, a Vange forgalmazza ezt is. 3 év felett ajánlott, 142-es a termékkódja. A készletnek a neve az, hogy New Friends of the Princess, tehát a hercegkisasszony új barátai, és a leírás alapján ugye összerakható belőle hát egy picike kis sárkány, egy hercegkisasszony, egy herceg, valamint van hozzá egy képeskönyv, egy picture books. Erre kicsit kíváncsi vagyok azért, hogy ezt hogyan oldották meg. Lehet, hogy ez szolgál konkrétan az összerakási mutatóként. Itt van még egy picike sztori, hogy ez aprócska képregény, vagyis hát ez a kis füzetecske egy érdekes mesét mesél el, ami egy parkban történt. Igen, itt írja is, hogy a kis könyvecske segítségével összerakhatják a gyerkőcök ezeket a kis figurákat, miközben elolvassák a történetet. Read and Build feliratot is látjuk. És a hátulján a földön van minden szereplőnk, és itt van ez a kis tornyocska, amin az elején itt csücsül szépen a hercegnő. Hát jó, hát ezek sematikus figurák, de a legkisebbeknek megfelel. És akkor hogyan használd? Van itt egy rövidke útmutató. Azt mondja, egy tündérmesét mondd el a történet, egy hercegnő és egy herceg találkozik egy szörnyeteggel, akivel játszani kezdenek és barátok lesznek. Tökéletesek gyerekeknek, ugyanis a szemkész koordinációt és a képzeletet is erősíti. Itt szépen leírja egymás után, hogy a különféle formák felismerésében segít, egyszerű sztori elolvasásában, bár valószínűleg angolul lesz. Igen, finom motoros képességek, szemkész koordináció. Tök jó. Hát itt ad még egy-két tippet, hogy a különféle blokkoknak az összekeverésével nehezíthetünk a dolgon. Úgyhogy tök jó. Itt van egy egyeckél, ugye ez nagyobb méretű, mint mondtam, dupló kompatibilis, és a különféle fejlesztendő területeket mutatja még meg itt az oldalán. Na de nézzük meg, hogy mi rejlik ebbe a kis dobozkába. Azt mondja, van egy zacsink, amiben ott van ez a szép színes 15 darab elem, és itt van az a bizonyos kis storybook, képes könyv, útmutató, tényleg a gyerekeknek való, ugyanis kis színes, szagos, és New Friends of the Princess, ott van az elején, a hátulján itt van a 4 kis figuránk, a sárkány, Lea hercegnő, Leon herceg, fantázia dús, és ez a bizonyos kis tornyocska. Igen, és ahogy kinyitjuk, aranyosan kezdődik is a történet, mint egy mesekönyv, valóban angolul van. Ja, tényleg mint egy kis képregény, egy kis mesécske. Szerintem, mivel ez egy útmutatóként is szolgál, ezt én most egybe fogom fölvenni, és akkor nézzük meg, hogy hogyan is épül egymásra ez a két dolog, de mindenek előtt még azért szabadítsuk meg a zacsit a kockáktól. Hát az első ránézésre megmondom, meg első érzetre, hogy tök jó minőségűek ezek az elemek, és egyébként printelt elemekkel van dolgunk. Hát az a néhány dolog, ami rá kellett, hogy kerüljön, az printelve van. És akkor a történet szerint Lea hercegnő a parkban játszott, itt leírja, hogy nagyon bátor és erős volt. Leo herceg pedig a társa, nagyon kedves és segítőkész, szerettek együtt játszani. És akkor van itt az alján mindig egy kis felirat, hogy gyerünk, építs meg Leon herceget. És akkor igazából nem nagyon van ott az útmutató maga, csak itt van a herceg, és akkor szépen az alapján össze lehet pattintani a kis hercegecskénket. Ennyi, és ez lesz az ő feje. Ennyi a herceg. A másik oldalon pedig írja, hogy
összeraktad már le a hercegnőt? Tehát újabb nehéz feladat, rakjuk össze le a hercegnőt is. Csak én nem vagyok hozzászokva ezekhez a nagy kockákhoz. És kész van, le a hercegnő is. Most már itt vannak mindketten. Haladjunk tovább a sztoriba. Második oldal. Azt mondja, a park mögött, nem olyan messze, Drago a sárkány, ugye Drago, Dragon, itt is rendkívül fantáziadús a névválasztás. Ő ott érdegélt, szeretett éjszaka a holdfényben sétálni, de nagyon magányosnak érezte magát, és itt írja az alján, hogy építsük meg együtt Dragót a sárkányt. Ugye neki itt vannak a különféle alkatrészei, elemei, ugyanúgy ezeket is szépen egymásba lehet pattintani. Így, és a feje jó határozottan egymásba pattannak. Itt van Drago a sárkány. Azt mondja, mivel magányos volt, elment a parkba, ahova szépen beköszönt, hogy Hali. Megijedtek, amikor meglátták a nagy zöld szörnyeteget. Itt tanakodnak egy kicsit, hogy vajon mit akar ez a szörny, és akkor Leon kitalálja, hogy építsünk egy nagy tornyot, hogy hát ha onnan jobban látjuk majd. És akkor ugyebár most kell megépítenünk ezt a tornyot, így szépen. Én meg közben rájöttem, hogy még sikerült ezt a gyerekeknek szóló készletet is elrontanom, és a sárkánynak az állkapcsát azt lefelejtettem, így a tökéletes. Kész a torony, és a sztori szerint, miután megépítették, tégláról téglára, Lea felment a tetejére, hogy szétnézzem, és akkor itt szépen rá lehet pattintani a hercegnőnket, csak el kell találni, hogy hogyan, de itt szerepel a könyvecskének az elején is, és miután szétnézett, meglátta ő is teljes valójában a sárkányt, nevettek egy jót, rájöttek, hogy nem félelmetes, és együtt játszottak, és nagyon örült a sárkány, mert többé nem volt már magányos. Szóval egy kis gyerekeknek szóló tündérmeséről van szó. Egyébként kicsit furcsa, mert itt a karaktereknek írt kis aprócska szövegek, ami ők mondanak, az viszont némettel van írva, tehát itt van angol meg német is. Will nur spielen. Csodálatos. Itt írja, hogy rakd a hercegnőt a toronyra, és itt meg, hogy hagyd, hogy a hercegnő és a herceg a sárkányon játszanak, tehát játszatok együtt. Tehát itt szépen végigvezeti az építési folyamaton a kis könyvecskén, vagy könyvecske a gyerekeket. Természetesen 3 éves korban ezt még szülői segítséggel ajánlott. Úgyhogy ez a kis készlet az ennyi, tényleg a legkisebb korosztályt célozza meg. Én örülök, tök jó kis extra, hogy jár hozzá ez a kis aprócska kis képeskönyv, ami összerakási útmutatóként is szolgál. Egyébként az építőjáték.hu-n, ha jól tudom, ez a kis készletecske, ez most 2990 forintba kerül. Jó, hát most itt ne azt nézzetek, hogy darabszám, hanem tényleg a különlegesség a készletnek, és hogy egy tökéletes kis kezdőszett lehet, hogyha még most szeretnétek bevezetni a gyerkőcöket az építőkockáknak a rejtelmeibe. Én köszönöm szépen az építőjáték.hu-nak ezt a készletet is. Én ilyeneket is örömmel fogadom, mert tényleg olyan rétegeket is meg tudok célozni ezzel a videóval, akik esetleg még nem érintettek a nagyobb, komolyabb készletek által. Úgyhogy írjátok meg kommentben, hogy szerintetek a ti gyerkőcötök örülne egy ilyen készletnek. Iratkozzatok fel a csatornára, hogyha tetszik a tartalom, dobjatok egy lájkot a videóra, és hamarosan érkezünk Csabival a következő bemutatóval, ami már egy jóval nagyobb lélegzetvételű projektet mutat be. Vigyázzatok magatokra, további szép napot nektek, sziasztok!